Sziglécki Tibor vagyok, sziasztok! Ma az egyik nagyon-nagyon szeretett fogásomat, majdnem azt mondanám, a kedvenc fogásomat készítjük el. Vadast fogunk készíteni zsemle gombóccal. Először is csinálunk zeller répa, illetve különböző csontok hozzáadásával egy alaplevet. Ugye ez nagyon-nagyon-nagyon fontos. Ehhez egy kis zöldségkivonatot adok hozzá. A teltebb húsíz miatt. Van egy olyan húskivonatunk, ami szintén ilyen folyékony formában van. Illetve a klasszikus bázis alapport, ami ugye marhahús kivonatot is tartalmaz. Ennek a háromnak az egyvelegét fogjuk felhasználni az alaplevünk készítéséhez. Fokhagymát összevágunk, hagymát vágunk. Ugye ez lesz a krémünknek az alapja. Ezeket apróra vágjuk, ezeket össze fogjuk főzni közben a húst. Én be is szoktam néha pácolni, de nem kell feltétlenül bepácolni, attól függ, hogy a marhahúsnak melyik részét használjuk. Ekkor ezt megsütjük, tehát megpirítjuk. Egyébként utána majd a szószban tovább lehet főzni a húst, és akkor fog igazán megpúlni. De hát nyilván a hentestől is függ. Fokhagymát összevágunk. Borókabogyó, mustármag, és egy kicsi korianderpor. Ezt ugye az elkészült húsalaplével fölöntjük. Ugye, ahogy mondtam, ebbe belerakjuk a húsokat, és amíg összefőnek a zöldségek, addig a hús ugye pontosan megpuhul. Nagyon fontos, hogy vékonyra kell vágni a húsokat, hogy szépen megpuhuljon. Most közben itt elkezdtem csinálni a szalvét, illetve a zsemlegombócot, ami úgy néz ki, hogy beáztatjuk a zsömlét, hagymát pirítunk, ugye, amit petrezselyemmel összerakunk, fokhagyma, illetve egy darab tojás. Jól kinyomkodjuk a zsömléket, vagy két darab tojást is rakhatunk hozzá. Ezt összenyomkodjuk ezt a masszát, kicsi tejet rakunk még hozzá. Zsemlemorzsa fogja megadni igazából a keménységét, tehát hogyha nagyon puhára rakjuk a masszát, akkor a zsemlemorzsával tudunk, és akkor különböző gombócokat formázunk belőle. Ezeket a gombócokat forró vízben megfőzzük, és én utána még rá is szoktam egyébként kis kacsazsíron pirítani. Csinálunk egy karamelt, hogy a karamellre rárakjuk a zöldségeket, a már megfőtt zöldségeket. Ezeket összeturmixoljuk. Ugye most készül a vadasmártás. Pici mustárt, majonézt rakunk hozzá, nagyon furcsa egyébként. Nagyon krémes és nagyon jó állagot fog adni magának a szósznak. Kis tejszín, ugye ott van a megpirított zsemlegombóc, készen van a szószunk, illetve a megpirított, illetve a megfőtt húsunk. Semmi más dolgunk nincsen, mint megtálalni, így mindenkinek jó étvágyat szeretnék kívánni.